Hogy megnyalogatja a lábadat. Csikis. Ha nem vigyázol, így fogsz kinézni. Beálltunk most itt a híd melletti parkolóba a kocsival. Hát vártunk egy kicsit, még ilyen nagy terepjáró, ilyen Toyota Land Cruiser formájút képzeljetek el, de valami Isuzu volt, vagy mi a franc. És úgy parkolt ki, hogy ilyen 20 centinként vagy 30 centinként így rálépett a gázra, és így ugrált az autó tőle. De az egész autó így állandóan ugrált, és akkor tolat, mondom, ugrálj már odébb, a franc egyen meg, aztán hagy parkoljunk már le. Rajta semmi, hogy mi bű van. Hi, szavadika! Kérdeztem, hogy mennyibe kerül, meg hogy milyen anyagból van, de hát nem nagyon tudtam, mert ugye bele nincs írva az ingbe, úgyhogy hát ilyen kérdéses dolgokat nem vásárolunk meg én nem fogok venni 40 fokba, meg még 30-ba se olyan inget, ami műszálas, vagy legalábbis van benne, mert egyszerűen ez például pamut ing, és nagyon jól szellőzik. Nem akarok még jobban izzadni. Ne értsétek félre, ennek az az oka, hogy mondjuk így megkérdezzük, hogy milyen anyag, hogy ilyen 40 fokba azért ne legyen szétizzadva, mert azért az kellemetlenebb szag van úgy szerintem, hogyha egy műszálas inget hord az ember. És egyébként meg most megyünk a Kwai folyó hídjához. Itt is ugye van egy kirakodó vásár, mert itt hát ide jönnek a turisták megnézni nyilván, és akkor nekik felállították ezt a kirakodó vásárt, hogy lehessen vásárolni, illetve van piac is. Szóval ez a híd itt mögöttem, a híres Kwai folyónak a hídja, Kanchanaburiban vagyunk, és ezt a hidat a japánok építették a II. Világháború alatt. Az építkezés célja az volt, hogy összekössék Thaiföldet és Burmát, azaz mai nevén Myanmart, hogy megkönnyítsék a japán hadseregnek az ellátását. A japánok kényszermunkásokkal és hadifoglyokkal építették, kegyetlen körülmények között, ami miatt rengeteg ember életét vesztette itt, több mint 100 000 hadifogoly. A hídról készült is egy film 1957-ben, aminek az volt a címe, hogy Híd a Kwai folyón, ami ugyan nem teljesen ugyanaz történelmileg, de világszerte ismertté tette ezt a helyet. 1942 és 43 között építették a japánok, akik több mint 60 000 hadifoglyot, köztük briteket, ausztrálokat, amerikai és holland katonákat, valamint 200 000 ázsiai munkást kényszerítettek az építkezésre. És hát miért voltak kegyetlenek itt a körülmények? Azért, mert nyilván trópusi hőség van, aztán a katonák alultápláltak voltak, rosszak voltak a higiéniai körülmények, 12-16 órát dolgoztak, és ugye a japánok híresek voltak akkor brutális bánásmódjukról. A teljes vasútvonal 415 km hosszú. Ugye Merci említette a Híd a Kwai folyón című filmet, amit 57-ben David Lean rendezett, és 7 Oscar-díjat is nyert vele. Ugye megihlette ez a vasúti híd itt. Ugye a filmben egy brit hadifogoly történetét meséli el, akit a japánok arra kényszerítettek, hogy társaival megépítsék a hidet, és akkor másnak a malmára hajtják a vizet. De a valóságban ez nem igazán így történt. Ugye hát nyilván egy filmben minden ki van színezve. A valódi hidat nem brit hadifoglyok építették, hanem főként ázsiai kényszermunkások és holland foglyok. Illetve, hogy a hidat végül amerikai bombázók rombolták le 45-ben, nem egy szabadításakció során, mint a filmben. És a filmet ugye Sri Lankán forgatták, és a hidat ott is építették fel, ugye a filmhez, nem pedig itt volt élőben ez a folyó fölött. Most egy kicsit besétáltunk, de rohadt forró ez a vasszerkezet. Hihetetlen. Tomi is készíti a videót. A hőség az pokoli itt. Nem is tudom elképzelni, hogy akkor milyen körülmények között dolgozhattak. Olyan, mint most. Nyilván ugyanolyan rohadt párás. Igen, de ők nyáron is dolgoztak, most meg azért... Ja. Nyomatták. Akár az 50 fokba is. Úristen, hát borzasztó, és még a vas melegítette őket.
Konkrétan olyan forró, hogy nem tudod rajta tartani a kezed 10 másodpercnél tovább. Mert éget. Megyünk vissza a kocsihoz, most itt a híd után, a hőség pokoli, és megyünk és megnézzük a következő látnivalót itt Kanchanaburiban, illetve a környéken. Nos, ez itt mögöttem az a templom, ahol a szerzetesek tigriseket neveltek, de vajon mi van a sötét titkok mögött? A tigris templom Thaiföld egyik legmegosztóbb és legismertebb turisztikai helyszíne, sokan csodálatos spirituális helyként, sokan pedig az állatkínzás helyszíneként tartják számon. A templomot 1994-ben alapították egy buddhista szerzetes segítségével, és az első tigris 1999-ben érkezett ide, miután a vadászok megölték az anyját. A szerzetesek befogadták, és ahogy telt az idő, egyre több elárvult vagy megmentett tigris került ide, így a templomot egyfajta tigris menedékként kezdték el számon tartani. A látogatók közvetlenül érintkezhettek a tigrisekkel, simogathatták, sétáltathatták és fotózkodhattak velük. A szerzetesek állítása szerint a tigrisek nyugodtak és spirituálisan fegyelmezettek voltak, ezért nem támadták meg az embereket. A templom hatalmas bevételre tett szert, mert a turisták nagy összegeket fizettek azért, hogy közel kerülhessenek a tigrisekhez. Aztán miért zárták be a templomot? Mert 2016-ban a thaiföldi hatóságok razziát tartottak, és miután több állatvédő szervezet és korábbi alkalmazottak súlyos vádakat fogalmaztak meg. A tigriseket elkábították, hogy nyugodtabbak maradjanak, amikor a turisták közelednek, és több tigriskölyök testrészét találták meg formalinban tárolva itt ezen a helyen. A templom állítólag a fekete piacon adott el tigriseket Kínába, ahol a testrészeik értékesek a tradicionális orvoslásban. Illetve még arról is beszámoltak az itt dolgozók, hogy a tigriseket szűk ketrecben tárolták, és nem volt elég mozgásterük. És ugye jogosan merül fel bennetek a kérdés, hogy hova kerültek ezek a tigrisek. Nos, azt a több mint 140 tigrist, ami itt volt, azt elkobozták és menhelyekre szállították, és volt közülük rengeteg, amelyik nem élte túl sajnos. És mit szólsz ehhez, hogy milyen helyszínen vagy, gondoltad volna? Nem gondoltam volna, hogy itt ilyen is van. Semmi közepén fekszik igazából, egy ilyen murvás úton kellett ide bejönni, és itt mellette pedig vannak árusok, mint mindenhol, vannak tigris szobrok kitéve, és itt pedig egy lépcsőn kell felmenni a templomhoz, és ezt fogjuk most itt megnézni. Nagyon szép díszes ez a templom, aranysárkány szobrok díszítik. Olyan, mintha amúgy felújítás alatt lenne a templom, mert itt vannak ilyen állvány dolgok, meg székek, festéknyomok. És így néz ki ez az egész. Ugye vasárnap van, egy kis buli van itt Apraja-falván. Szól a zene, jól érzik magukat az emberek. És rohadt nagy forróság van vagy 40 fok ma is, Celsius. És ez, hogy hány fok van ma itt, ez csak nektek infó, mi baromira érezzük, vagy élvezzük. Érezzük és élvezzük. És ez a mai napig működő zarándokhely, mint látjátok. Egy csomó felajánlás, illetve ajándék érkezik ide, virágokat hagynak itt, imádkoznak. Nézzétek, kik vannak itt. Lógófülűek. Ilyen teheneket sokszor láttam indiai videókban. Jaj, nagyon aranyosak vagytok. Sziasztok! Szavadikáp! Jó napot kívánok! Ez ízlik neki, amit adok, nézd. Finomabb. Azt mondja, hogy ő is olyat kér. Nézzétek! Itt a kis tehenke. Így lóg neki. Szegénykének. Jó van. Hogy megnyalogatja a lábadat. Csikis. Hello! Jól van. Guess we're going on.
mondd el, hogy most mit jöttünk el megnézni. Ugye végigjöttünk a nagy pusztaságon. Meg a mezőgazdasági területeken. Igen. Láttuk, hogy élnek és dolgoznak itt szorgosan a táj vidéki emberek. Tegyük hozzá, 45 fok van a napon. Igen, borzasztó. Úgyhogy megyünk gyorsan be egy árnyékba, ide mondjuk. Itt csak 40 van. Ez a fa szerintem egy hatalmas nagy csoda, hiszen hatalmas 50 méteres átmérője van neki. Az egyik legnagyobb példány itt Tájföldön, ezért is tisztelik ezeket a monkey pot réket, vagy réntréket, ugye úgy szokták őket nevezni, ezért tisztelik a tájemberek, mert egyszerűen kolosszus, és egy ilyen kupolát, egy ilyen esernyő formát alkotnak, és ezáltal árnyékot és nyugalmat adnak az alatta megpihenőknek, az állatoknak, az embereknek, és a buddhista vallás szerint ennek ilyen spirituális jelentése is van ennek a fának is többek között. Ugye nagyon sok mindenre mondjuk azt, hogy spirituális jelentése van, hiszen a buddhizmus az átszövi a tájembereknek az életét. Sokszor szoktak ilyen színes szalagokat is, illetve ilyen művirág szalagokat ráakaszgatni ezekre a fákra. Nem ez az egyetlen az országban, nagyon sok ilyen van, az összeset nagyon tisztelik, de ez az egyik legnagyobb, ezért is szerettük volna nektek is megmutatni, és ezért szerettük volna mi is megnézni. Nagyon kellemes itt a fa alatt, érezhetően hűvösebb van amúgy, hiszen gyönyörű szép árnyékot ad a fa. Merci, és neked hogy tetszik ez a fa? Itt alatta? Ilyen hatalmas, elterülő fát még soha nem láttam. Ugye ilyen hatalmas nagy törzsű fát a Sequoia Parkban már láttunk, de ekkorát, ami így elterül, még soha. És ebből a nagy törzsből 8 ág ágazik el, és azokból az ágakból még kisebb ágak, szóval ez egy vége láthatatlan körforgás. Megyek vissza a kocsihoz, mert megpusztulok, nagyon meleg van, és indulunk tovább a következő állomásunkhoz. Remélem a Merci is valamikor majd ideér. Fú, ez hatalmas, és hát mondjuk úgy, hogy annyira nem vicces feljönni ide 40 fokba ezen a sok lépcsőn. Igen, hogyha ti nem vagytok ilyenek, mint mi, akkor nyugodtan használjátok 40 batér oda-vissza a felvonót is, de nekünk ez egy cél volt, hogy ezt a lépcsőfokot így küzdjük le. Ma ugye már voltunk egy tigris templomban, de ez a tigris barlang templom, aminek van egy legendája, miszerint egy tigris élt itt a barlangban. A barlangon belül különleges cseppkő képződmények vannak, amelyek szerint egyesek a tigris karnyomokra hasonlítanak. Itt lélegzetelállító egyébként a panoráma, 360 fokban rálátunk az egész térségre, még a dzsungelre is. És ez a hatalmas arany Buddha szobor itt a fő látványossága igazából a helynek. Gyönyörű szép díszes az összes épület, és látjátok, hogy nincsenek is olyan sokan szerencsére, tehát nem kell nyomorogni, és nyugodtan körbe tudunk nézni. Mindenki élvezi itt a kilátást, meg ezt a nyugalmat, ami itt van. És az előbb bent a templomban egy buddhista szerzetes által vezényelt szertartást is láthattunk, és rengeteg adomány volt ott az asztalon. Igen, ez is tök jó dolog, hogy így nyitott ez az egész templom, és lehetőséged van neked, akinek ez a vallás teljesen idegen, egy picit így betekintést nyerni. Most bejöttünk egy másik épületnek a belsejébe. Ez az a kúp, amit kívülről kúpnak láttatok. Így néz ki. Nézzük meg, hogy itt vajon mi van, hogyha följövünk a lépcsőn.
elvileg feljebb lehet jönni. Micsoda misztikus hely ez. Falfestmények és Buddha különböző pozícióban. És egyébként ide a legtetejére föl lehet menni. Hát ide vezet fel az 1200 lépcsőfok valószínű. Úgy látszik, hogy itt a tankolásnál ez ilyen bevett szokás, hogy tankolsz, és akkor kapsz palackozott vizet. Most sem volt ez másképp. Teli tankoltuk az autót, és kaptunk kétszer 1,5 liter vizet. Eddig ez a csúcs. Legutóbb is, mikor tankoltunk, akkor egy kis fél literes üvegvizet, vagy 600-as vizet kaptunk, 600 ml-eset. Előtte 2 üveggel, szóval azt hiszem, hogy ez volt a 3. vagy a 4. tankolásunk. Szóval ez már olyan mindennapos. Egy idő után már tényleg észre sem veszi az ember, hogy így mennek. Eddig a max, amit láttunk, az, hogy négyen ültek egy robogón, az azért elég kemény volt, de hát ők így szocializálódtak, és elég ügyesen megoldják itt a dolgokat. Igen, amúgy a tankolásra visszatérve 35-60-ért tankoltunk literjét a 95-ösnek, ami, hogyha frankra számítjuk át, akkor kb. 1 frank, vagy egy kicsivel több, mint 1 frank. Euró is körülbelül annyi, 1 euró, és akkor azt hiszem, hogy azzal nem is tévedünk sokat. Aztán most már ugye vettünk le pénzt sikeresen. Őszintén szólva nem gondoltuk, hogy most egy nagyobb városba fogunk jönni, és nem lesz majd pénzváltó, de azt mondták, hogy a városban nincs pénzváltó, és nyilván egy helyi jobban tudja. Mondta, hogy volt, de bezárt itt hónapokkal ezelőtt, úgyhogy így is meg lehet oldani, hogyha az ember leszed az automatából annyit, amennyi kell, és akkor utána, amikor egy nagyobb városba ér, akkor átváltja most már azt, amire szüksége van. Igen. Lehettünk volna bankba is, ha lett volna nyitva, de ma vasárnap van, és nem találtunk nyitva a bankot, úgyhogy igen. Ha esetleg azon gondolkodtuk, hogy miért nem mentünk bankba és váltottunk ott, nyilván gondoltunk mi is rá, csak nem volt nyitva itt, ezen a településen, vagy abban a városrészben, és nagyon sok időt nem akartunk már ezzel elvesztegetni, ilyen ATM-eket meg tényleg az ember bárhol talál. És akkor most pedig Chiang Mai felé tartunk, ameddig eljutunk, addig eljutunk. Mondtuk nektek, hogy nem foglaltunk le szállást. Az első 1 hét az meg volt, azt tudtuk, hogy akkor mi lesz, de utána azt majd így útközben nézzük. És az utolsó 3 napra van meg a szállásunk még Bangkokba. És most itt Kanchanburitól északra haladunk folyamatosan Chiang Mai irányába, ilyen főutakon, ez már ilyen egyszer egy sávos, egy oda, egy vissza, és hát nézzünk balra, nézzünk jobbra, és látjuk, hogy mezőgazdasággal foglalkoznak itt az emberek, rizstermesztéssel, cukornáddal, és rengeteg a csatorna. Mindenhol működnek a szivattyúk, ugye egyrészt öntöznek, másrészt pedig a csatornák miatt ugye halászattal foglalkoznak, horgászattal, haltenyésztéssel, és akkor ezek köré épül itt a környék, az éttermek, ezekkel foglalkoznak ugye az emberek, ebből keresik a mindennapi betevőjüket, és mivel van egy különleges harcsa típusuk, a pladuk típusú harcsájuk, ugye ezt erőszeretettel szokták az éttermekbe is felszolgálni. Szóval a bivajternyésztés is nagyon híres itt, illetve közkedvelt foglalatosság, és szoktak az ő számukra még bivaj fesztiválokat is rendezni. Megjöttünk, de hova jöttünk? Takba. Tak.
Fölmegyünk becsekkolni a szállodába. Itt volt a bátyja. Segített nekünk leparkolni. Good evening! Oda néz, milyen autentika van itt. Egyébként ő ott szembe, arról majd mesélünk, vagyis őróla, ő egy király volt itt Tájföldön. És van itt egy temploma. Ha nem vigyázol, így fogsz kinézni. Hú, itt is nagyon kedvesek voltak, bár ő nem táj volt, hanem valamilyen külföldi, és ő is úgy köszönt, ahogy a tájok szoktak, hogy összeteszik a két kezüket, és akkor meghajolnak. Tisztelet teljesen. Megyek előre, ha megengeditek. Voilà. Micsoda, mennyi is volt itt a szoba? 21 frank. Aha. 24 euró. Hello! Mit kapunk 24 euróért? Azért annyit hozzáteszek ehhez az egészhez, hogy konkrétan itt most foglaltuk le pár órával ezelőtt ezt a szállást, és nem nagyon van itt semmi más választék, úgyhogy örülünk, hogy egyáltalán ez van. Az ágy legyen kényelmes, tiszta, meg a fürdőszoba, és nekünk ennyi bőven Ne, az elég. útján volt más választék. Lett volna, igen, lett volna más De választék. azt mondtad, ez drága, ez már 40-be kerül. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot. Kolompoljatok és iratkozzatok fel a csatornára. Ha kérdésetek van, írjatok kommentet, szívesen válaszolunk, és ezzel segítitek az algoritmust is. Találkozunk a legközelebbi részben. Sziasztok, ciao, ciao.